1986. április 26-án történt valami, ami mindörökre megváltoztatta a világot. Egy robbanás, egy láthatatlan veszély, és egy város, ami egyik napról a másikra ürült ki. Erről fogok nektek beszélni. A mai videónk témája a csernobili atomkatasztrófa. Első fejezet. Mi történt Csernobilban? A Csernobil a Szovjetunió területén, de hát a mai Ukrajna területén helyezkedik el. Azon az éjszakán egy kísérletet hajtottak végre a dolgozók, kis hibákból egy óriási katasztrófa jött létre. Sok emberi hiba, tervezési hiba jött létre ezen az estén, és ez is következett be a baleset. Második fejezet. Felrobbant a reaktor. A hatalmas mennyiségű radioaktív anyag került a levegőbe, ami egyfajta füstként terjedt szét szinte egész Európában, amerre a szél fújt. Nagyon sok helyet bekebelezett ez a dolog, köztük ott is, ahol én lakom, és Magyarországot is, Svédországot kivételesen nagyon bekebelezte, ott érzékelték először, hogy valami baj van, ugyanis a Szovjetunió ezt az egészet eltitkolta, de ott érzékelték először a sugárzást, és később az amerikaiaknak továbbították ezt a hírt, és ők viszont le tudták fotózni műholdról az égő reaktorblokkot. Harmadik fejezet. A robbanás után. A robbanás után a reaktor nyitva maradt, és napokig sugárzott, ugye amiről az előbb beszéltem, és nagyon sok ideig nem fedték le. A negyedik fejezet. A csernobili likvidátorok. A likvidátorok azok az emberek voltak, vagy ahogy úgy nevezték, biorobotok. Azért hívták biorobotoknak őket, ugyanis a rendes robotok, amikor tisztították a tetőket az elképesztő mértékű radioaktív törmelékektől, olyan szintű sugárzás volt az egyik tetőn, hogy még a robotoknak az elektronikája is tönkrement, ezért mégis embereknek kellett elvégezni ezt az elképesztő feladatot, ezért lett a nevük biorobotok. Nekik egyszerű volt a dolguk egy lapáttal a radioaktív törmedéket visszadobni a reaktorba. A sugárzás miatt csak 90 másodpercet lehettek kint a tetőn, hogy ne kapjanak halálos dózist. De viszont sajnos ugye az elképesztő mértékű sugárzás miatt nagyon sok likvidátor megbetegedett, és később ebben meg is haltak, és a mostani időben nagyon kevés ilyen likvidátor él, még a mai napig, aki még olyan állapotban van, hogy egyáltalán normális életet tud valahogyan élni. Ötödik fejezet. Pripyat, az elhagyatott város. A Közép-Pripyat városában több mint 49 000 ember élt, de viszont a hatóságok, amikor kievakuálták, azt mondták nekik, a lakosságnak, hogy csak 3 napig kell elhagyniuk az otthonukat, és ezzel vették rá őket arra, hogy csak egy koffernyi podgyászt hozzanak, és a házi állatukat hagyják ott. De viszont ez már 40 éve történt ez a baleset, de a visszaköltözésre sajnos sosem került sor. Hatodik fejezet. A szarkofág. És ez összeköthető a likvidátorokkal is, ugyanis a szarkofágot szintén likvidátorok építették, miután megtisztították a tetőt, és azért kellett megtisztítani a tetőt, mert olyan nagy sugárzás volt, hogy nem lehetett fölötte építkezni, mert mindenki meghalt, aki megközelítette. Körülbelül másán 13 000 röntgen sugárzás volt, ami védőfelszerelés nélkül körülbelül 40 másodperc alatt halálos. Ezután, miután megtisztították a tetőket, továbbra is nagyon nagy volt a sugárzás, de már kisebb. Ezért elkezdték építeni a szarkofaguszt az ottani nevén. Ez egy betonból és ólomból készült szarkofág volt, amit rohammunkában építettek. Körülbelül pár hét alatt már be is fejezték a munkálatokat, és így már nem jutott több radioizotóp a levegőbe.
de viszont ez a szarkofág rendkívül gyorsan omladozni kezdett, ugyanis olyan rohammunkában építették, hogy nem tudták teljesen stabilra megépíteni, ezért az EU több országa összefogott, és csináltak egy projektet, amiben egy bitang nagy ólomból készült szarkofágot kezdtek építeni, amit majd a reaktor fölé helyeznek, az régi szarkofág fölé, és ezt a szarkofágot nem is közvetlenül a reaktornál építették, hanem 100 méterrel arrébb, azért, hogy a dolgozóknak ne kelljen olyan nagy sugárzásba dolgozniuk, és miután megépítették, nagyon speciális sinekkel mozgatták oda, vagy úgymond csúsztatták oda a régi szarkofág fölé, és ezzel már sokkal kisebb lett ott a sugárzás. 7. fejezet. Csernobil a napjainkban. Ma Csernobil még most is rendkívül veszélyes, és Pripyat is, de viszont nem minden résznél, és az emberek szoktak tervezni oda ilyen extrém túrákat, ahol bejárják az egész város, néha még az erőműbe is bemennek, nyilván nem a reaktorba, de ott az egész erőművet körbe lehet járni engedélyekkel, és nagyon szigorú megfigyelésekkel lehet ezt csinálni, és még mai napig is dolgoznak ott emberek, akik 4-es reaktorból származó radioaktív anyagok lebontásán dolgoznak. Viszont az új szarkofág alatt még a mai napig is ugye nagy a sugárzás, és oda csak dolgozók mehetnek be. És összegzésként azt szeretném mondani, hogy Csernobil nem csak egy robbanás volt, hanem ez egy láthatatlan erő, ami másodpercek alatt vezet életekkel, de csináltam ugye egy videót arról, hogy mikortól kell félni a sugárzástól, azt is nézd meg a csatornámon. Most picit a rossz hatásokba mentünk bele, és ezt egy kis kitérőként szeretném mondani, hogyha valaki kérdezné, igen, ők megpróbálták leállítani vészhelyzetben a reaktort, de a vészleállító gomb, vagy az ottani nevén az AZ5-ös gomb nem működött helyesen. Tehát ugye ilyenkor a szabályzó rudaknak, amik alapból a reaktor hőjét szabályozza, egyszerre be kellett volna esniük a zónába, de ez nem történt meg a grafit csúcsok miatt, és grafitcsúcsok még jobban erősítették a láncreakciót, és ezért robbant fel. És annyit, hogy a tűzoltók, ők amikor kiértek oda, nem értesültek erről az egészről, és ők voltak az első hősök, akik segítettek abban, hogy katasztrófa ne legyen még nagyobb, és már igaz, hogy halálos mértékű sugárzást kaptak, és meg is haltak, de nem értelmetlenül. Esetre köszönöm szépen, hogy itt voltatok velem ebben a videóban. Írjátok le kommentben, hogyha szeretnétek meg hasonló videókat, és csekkoljátok le a TikTok csatornámat is, ugyanaz a nevem, mint itt. Ott inkább ilyen gyakorlatban teszek fel videókat, ott többet vagyok terepen, mint elméletben, itt YouTube csatornán inkább elmélet is leszek. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok még egyszer. Legyen további szép napszakotok, és sziasztok!